Sziasztok! A lelkitársakat nézzük meg, hogy mi újság velük, hol tartanak, mit csinálnak. A lelkitársak az én értelmezésemben nem csak férfi és nő lehetnek azonos neműek is, és tulajdonképpen nem csak párkapcsolatban élhetnek, vagy lehetnek együtt, hanem bármilyen kapcsolódás lehet közöttük, akár munkatársi, baráti, szülőgyermek, szóval bármilyen ismerőség, kapcsolódás, de lehet egy olyan is, egy olyan ismerettség, aki néhány napra jön az életünkbe, de az megváltoztatja az egész életünket, vagy legalábbis egy részét, vagy a nézőpontunknak egy részét megváltoztatja. Szóval ez bárki lehet, mert az a lényeg, hogy ő egy olyan dologra fog rávilágítani, amit eddig mi nem láttunk. És ennek tükrében nézzük meg most azt, hogy akinek az energiája most ide fog érkezni, az ő esetükben mit lehet róla tudni, hogy van ez a kapcsolat, mit tudhatunk meg a kapcsolatról, milyen kapcsolat ez, hogy van, mit lehet tudni róla. Ez egészen úgy tűnik nekem, hogy egy nagyon-nagyon erős, nagyon durva érzések vannak benne. Úgy véltem, hogy durván erős érzelmek vannak benne, ami kapcsolódhat akár a közös otthonhoz, de akár a saját családi hozott mintáihoz, ahhoz való ragaszkodás is, mert bizony ezek az erős érzések, ezek nem teljesen pozitívak, és nem csak jót hoznak a lelkitársak életébe, és amit még látok itt, az, hogy ez már jó régóta így van. Na megnézzük, vagy pedig még ami lehet, hogy nem régóta van, viszont egy olyan elhatározás van ki alakulóban, hogy ez akkor ezentúl így fogok lenni, így fogok élni. Na nézzük a betegséget, hogy erről mit tudhatunk meg. Mi az, amit a betegségről megtudhatunk? Itt ennek az erős érzéseknek az oka az lehetséges, hogy abból áll, hogy, mint mondtam, vagy egy meglévő családhoz kapcsolódik, vagy egy hozott családi mintához, és annyira félhet valamelyikőjük, vagy mindkettőjükben lehet ilyesmi, félhet annak a megváltoztatásától, hogy ezért van itt ez a nagyon erős ragaszkodás energiája, és ezért látom azt, hogy nem biztos az, hogy itt változás várható a közeljövőben. Ha megnézzük azért még ezt a veszteséget itt, azért lehet itt ez is. Úgy gondolom, hogy itt akár egyikőjük, vagy egyikőjük életében, vagy a gondolatvilágában ott lehet egy olyan találkozás, amire mindkettejük vágyott, vagy egy olyan találkozás, amelyik az egyikőjük életét nagyon-nagyon befolyásolta, és így a kettejük kapcsolatát mondjuk így lerombolta, vagy megnehezítette, vagy felborította tulajdonképpen. Úgyhogy itt azokat, vagyis ennek az erejét érzékelem itt. Ha megnézzük, akkor ők hogyan gondolkodnak egymásról. Kettőt kérnék szépen a gondolataikról, azt, hogy ez a lélektársak, hogy ők hogyan gondolkodnak egymásról.
először kettőt kérek arra, hogy a férfi mit gondol a női férről, a női lélektársról, mit gondol a férfi. És mit gondol a nő a férfiről? Hát a férfi a nőről úgy gondolom, hogy ő neki a nővel kapcsolatos gondolatai, reményei, vágyai eléggé átalakulóban vannak, de megnézzük akkor, hogy mit jelent itt a halál, milyen irányba halad ez az átalakulás. És a reményre is kérek. Lehetséges, hogy itt valami, hogy a megújulási képességét gondolja, mármint a férfi a nőről azt gondolja, hogy nem képes megújulni olyan módon a női lélektárs, mint ahogy azt ő szeretné, vagy amiben ő reménykedett, és bizony lehet, hogy ebben a családi minták tekintetében nem tud úgy megújulni, ahogyan ezt ő gondolná, mert az látszik, hogy ő ettől nagyon rosszul érzi magát, nagyon-nagyon, hát nem csak az, hogy elszomorítja, hanem nagyon kétségbe ejti, hogy itt többet remélt, mint amit kap. És az ő reményeit hátra kell itt hagynia, úgy látszik, amiatt, mert nem történik meg az a nagy változás, amire ő vágyott volna. És akkor megnézzük most itt a női fél részéről, itt valamiféle változás van, de megnézzük akkor, hogy milyen változás, mert hogy ő a férfi azt gondolja, hogy nem eléggé változik a nő meg azt gondolja, hogy itt az utazásra kérek elsősorban, itt a női részről úgy gondolom, hogy ő meg pont azt gondolja magában, hogy megváltoztak közöttük a beszélgetés, minősége akár, vagy mennyisége is, és érzelmileg el is távolodtak esetleg egymástól, de itt nem azt látom, mint a férfinál, hogy a férfi hiába valónak érzékeli itt ezt az egészet, a reményeiben csalatkozott. A női részről nem azt érzékelem, hogy itt a nő ennyire azt élné meg, hanem azt, hogy itt a kettejüknek a kapcsolata az tulajdonképpen egy értékválságon megy keresztül, eltávolodás van, de még nem látja azt, hogy itt valamiféle, ez a nagy átalakulásra lenne szükség. A férfi látja, ő bízott is abban, hogy itt lesz majd valami őrült nagy átalakulás. A női rész nem látja. A női rész meg el van ezzel az egésszel, és nagyon-nagyon sokszor találkozom olyannal, meg az én életem is arról szólt, hogy nem tudjuk, hogy mire vágyik a társunk. Itt a lélektársról is beszélhetünk, párkapcsolatnál is, de nem tudjuk, hogy mire vágyik. És igazság szerint nem tanítják meg gyermekkorban azt, hogy a másik ember bizony lélek kapcsolódásra is vágyik, hanem egész 35-40 éves korunkig abban a hiszemben élünk, hogy csak is pusztán erről az életünk arról szól, hogy van egy munkahelyünk, lakásunk, gyerekünk lesz,
és élünk, és megyünk nyaralni, szóval, hogy ez a hétköznapi dolgok, és valamelyik őjükbe ott a 35 év környékén elkezd mocorogni, hogy bizony így több is kellene, hogy legyen ebben az életben, mint amit megélünk, és amikor a másik nem tud el ezen a téren jönni, akkor onnantól kezdve indulnak el a bonyodalmak, és itt ezt látjuk, ennek a lenyomatát látjuk itt. A férfinál látszik, hogy ő már tudja, és reménykedik benne, hogy a nő megváltozik, és nem úgy fogja továbbra vinni a dolgokat, ahogyan eddig. A nőnél meg az látszik, hogy neki fel sem tűnik, csak az, hogy itt valami összeborulni készül. És itt az a lényeg, hogy itt már elcsúsznak egymás mellett, az egyik már kezd egyik irányba, a másik irányba menni. Itt a fejlődési szintjeik elkezd különbözni, és nem is veszi észre, mert megint csak a női tapasztalatból mondom, ilyenkor általában a nő már ugye ott a 35-40 év körül ő már anya, és azt gondolja, hogy annyi az élet. A nőknél még később jön elő ez a gondolat, hogy az élet nem csak abból áll, hogy én anya vagyok, sőt, találkoztam már nagyon sokan olyannal, akik 55-60 évesen is azt gondolják, hogy csak annyi az élet, hogy akkor anyának kell lenni, de nem ezért születünk. Sokszor elmondom, hogy nem ezért születünk le, hogy mi anyák legyünk, főleg akik itt a videót nézik, azok biztosan nem. Vannak persze az emberiségnek olyan részei, akiknek nincsen ilyen lelki feladatuk, illetve nem ennyire erős, mint ahol itt a lelkitársak vannak, ahol így lelkitárs is jön az életbe, ott bizony nagyon fontos, hogy mindkét fél fejlődjön, és itt a nőnek is nagyon fejlődni kellene, azért jött az életébe a férfi, de míg az egyik rájött, hogy nem halad előre, a másik még nem tart itt, hogy a felismerésnél sem. Na megnézzük akkor, hogy milyen érzéseik vannak egymás iránt, mit éreznek egymás iránt, lássuk, mit éreznek. Mit éreznek egymás iránt? Kettőt kérek, a férfi mit érez a nő iránt? A férfi mit érez a nő iránt, és a nő a férfi iránt. Lehet, hogy a férfi elbizonytalanodott abban, hogy ők az ő találkozásuknak valami hosszabb távú értelme lenne. Minden esetre legalábbis a találkozásuk okát illetően vannak kétségei. Na megnézzük, hogy mit jelent itt a látogatás. A látogatás mit jelent itt? És a bíró. Lehet, hogy korábban, vagy legalábbis a találkozás elején azt gondolta, hogy ebből lehet majd valamiféle család, vagy családi kapcsolat, vagy családi kapcsolódás, aminek jelenleg nem nagyon látja esélyét. Az látszik, hogy a korai, vagy a korábbi reményei azok honvába voltak, azok meghiúsultak, nagyon távolinak tűnik az, hogy egyáltalán lesz belőle valami, vagy lesz egyáltalán valami ebből a találkozásból, tehát olyan, minthogyha ő feladta volna a reményt. És például ez lehet egy házassággal kapcsolatosan is, tehát ez nem csak egy friss találkozásra gondolok, mert ugye lelkitársak lehetnek házastársak is, és bizony, hogy 35-40 éves kor környékén nagyon könnyen eljuthatnak oda az emberek, hogy ráébrednek, hogy minek találkoztunk mi. Hát hiszen
hiszen nem, az egyik fél úgy érezheti, hogy hiszen nem kapok tőle semmit sem. Nagyon sok embernek van olyan születési tulajdonsága, akkor így fogalmazok, olyan születési képességet kapott, hogy a saját lényének, az igazi lényének, igazi lényét el tudja nyomni, és folyamatosan szerepet játszik. És nem tudja a társa, még akivel együtt él sem, hogy kivel él együtt, mert annyira azt tanul, vagy azzal a képességgel születik valaki, hogy ő senkinek nem mutatja meg, hogy ki ő valójában. És amikor erre rádöbben, hogy ő neki mondjuk nem tudja, hogy minek találkoztak, vagy mi az értelme a találkozásnak, akkor ő nincs tudatában annak, hogy ő azért nem tudja, meg azért nem tudja megadni a másik érzelmileg sem azt, amire ő vágyik, mert hogy ő szerepet játszott például. És akkor ilyenkor jönnek a bonyodalmak, de hát azért kapja ezt a képességet egyébként, hogy ezzel lenne dolga, hogy ezt fölfedezze és megváltoztassa. Na most megnézzük, hogy tehát innentől kezdve így az érzései, az a csalódottság leginkább, hogy hát minek találkoztunk, ha nem lesz ebből semmi. Itt a másik esetben, a női lélektársnál az látszik, hogy nagyon sokszor érzékeli, vagyis azt érzi, hogy itt ez egy hiába való kapcsolódás. Na nézzük akkor, mit jelent itt a váratlan öröm. És az özvegy férfit is. Ez egy hiába való kapcsolódás, ugye láthatjuk, hogy a párok hátat fordítanak egymásnak, ez is azt mutatja, hogy hiába való a kapcsolat közöttük, nem nagyon működik az együttélés sem, a közös szokások is kezdenek tulajdonképpen már nem jó, tehát hogy nem váltanak ki jó érzés belőlük, sőt időnként vitákba is torkollanak, hogyha egyik vagy másik változtatni akar, csak ott a probléma ott van, mint amit mondtam az előbb is már, hogy az egyik fél, 35 évesen elkezd azon gondolkodni, hogy mi értelme van az életemnek, a másik, és főleg a nők esetében mondom, ők meg sokkal később érnek el ide, hogy elkezdenek ezen gondolkodni, hogy mi értelme van az életemnek, és amikor ezek így, ha eszébe jut, de nagyon sok mindenkinek csak akkor jut eszébe, amikor vagy harmadik személy lép, vagy a lélektárs az elkezd elégedetlenkedni, valamilyen módon kifejezi az elégedetlenségét, például azzal, hogy nem figyel oda rá, nem törődik úgy vele, mint korábban, és akkor ezek a jelek azt mutatják, hogy itt kettejüknek bizony lelki feladatuk lenne egymásról, méghozzá pont az, amiért ők egymás társai lettek, és mindegy, hogy ez most párkapcsolat, vagy bármilyen más kapcsolódás. Itt erről nem tudom azt mondani, hogy ez biztosan párkapcsolat, mert itt ezek az érzések, ez pontosan egy általános lélektársi kapcsolódást mutatnak, amit ők megélhetnek, főleg, hogyha hosszú távról van szó, tehát hogyha már régebb óta ismerik egymást, és nem fűztek, vagyis nem váltották be a hozzájuk fűzött reményeket, ez a kapcsolat érzések szintjén sem. Na megnézzük akkor, hogy mi várható a következő 1-2 hétben ebben a lelkitársi kapcsolatban, mire számíthatnak itt az érintettek. Lássuk, hogy mire lehet számítani a következő 1-2 hétben, a következő 1-2 hétben ezeknek a lélektársaknak, ők mire számíthatnak a következő 1-2 hétben.
Még inkább eltávolodnak egymástól, én úgy látom, még jellemzőbb lesz az eltávolodás, és az lenne a jó, hogyha a vágyaikat tudnák ehhez igazítani, tehát hogy ö, elfogadni a jelen helyzetet, és nem azon siránkozni, meg azon busongani, hogy jaj, hát én nem ezt szeretném, meg én mit szeretnék, és hogy ez nem fog teljesülni. Nem fog teljesülni. Úgy tapasztalom, hogy mostanában nagyon-nagyon sok mindenkinél kidől így a liszt, nagyon sok mindenkinél kiderül, hogy nem úgy teljesülnek a dolgok, ahogyan azt ő szerette volna, mert úgy tapasztalom, hogy elindult egy olyan ciklus az életben, az élet körforgásában, olyan energiák jönnek, amikor ezeket ki kell borítani az asztalra, és szembe kell nézni vele mindenkinek saját magával. És a legnagyobb teher, a legnagyobb nehézség az az, hogy én szembenézek a saját álomvilágommal. Szembenézek azzal, amit az előbb már itt elmondtam a férfinál, az, hogy ő például egész életében szerepet játszott. Egész életében. Úgy, hogy nem volt tudatában. A másik személy meg azzal játszott szerepet, hogy ő ráprojektált mondjuk valamit arra, vagy vice versa, mindegy. Tehát, hogy rávetítette a vágyait egy másik személyre, és most itten szembesülni kell, ezért jön az a nagy eltávolodás, szembesülni kell azzal, hogy ezek a vágyak, hát bizony hamis képre épültek. És a feladat, vagy hát amit mutatnak itt, az lenne a célszerű, hogyha képesek lennének ők az emiatti fájdalmukat, emiatti síránkozásukat, azt maguk mögött hagyni, és nem bele süppedni ebbe az apátiába, ebbe a gyászba, meg az a szegény én sajnálgatásába, már hogy én annyi időn keresztül ezt úgy csináltam, és akkor a másik meg nem úgy viselkedik most. Hát azért, mert nem, ezért születünk. És ez így nagyon ellentmond annak, amit egyébként a világban hallhattok, de én 100%-osan meg vagyok győződve arról, hogy most egy ilyen időszak indul el, amikor mindenkinek szembesülni kell vele. Na megnézzük a betegséget, hogy ez az eltávolodás, ez miben nyilvánul meg. Igen, hát biztos, hogy az eddig is látszott, hogy a férfi részéről sokkal előbb kezdte mondjuk ezeket a felismeréseket, és még ő sincs azon a szinten, hogy el tudná fogadni azt, hogy itt ez az eltávolodás zajlik, hogy ő neki ilyen veszteségeket kell megélni, hogy ő neki a reményeiről le kell mondani. Itt ez látható, hogy ő is ezt fogja megtapasztalni a következő időszakban, hogy bármiben is reménykedett, az nem úgy fog történni. Na megnézzük a tolvajt. Lehetséges, hogy itt amiatt is lehetnek rossz érzések, mindkettőjükben akár, hogy olyan vagy hármas kapcsolat volt, vagy olyan félelmekkel küzdenek ők, hogy hogyan lesz ezután, hogy lesz-e, találok-e még magamnak valakit, vagy hogyan lesz ezután, hogy lesz-e egyáltalán nekem még életem, meg hát nagyon sokszor látom azt is, hogy például amikor ilyen nagyon nehéz helyzettel találkozok az életbe, akkor gyakran megkérdezik azt is maguktól ilyenkor az emberek, hogy
minek is élek akkor én, érdemes-e még ezután élni? És akkor erre az a válaszom, hogy ezért születtél tulajdonképpen, hogy ezt a kérdést, amikor most fölteszed, akkor ez az a pillanat, amikor vágválaszolhatod a születésed értelmét. Ezért születtél, hogy ezt a kérdést feltett, hogy érdemes-e még élni. Igen, mert most állsz ott azon a ponton, hogy neki állhatsz és a teremtő akaratát megvalósíthatod. Egész eddig a saját életedet élted, jól-rosszul, a te döntéseidnek megfelelően, most pedig, amikor idáig jutottál, akkor pedig a születésed okát megvalósíthatod, és ez rajtad múlik, csak kérned kell a segítséget. Ez a lelkitársi kirakás most, bocsánat, de nagyon ilyen lett. Úgy látom, hogy most, amikor készítem, ma lép a kósba a kos, a mas, bocsánat, a saját jegyébe, amikor el fognak indulni ezek a nagyon erőteljes energiák, és még ebben a hónapban lesznek ilyen, pofont ad az élet mindannyiunknak, hogy nézzél már magadba, mit csináltál eddig, és mivel kell foglalkoznod, és úgy gondolom, hogy ez a lelkitársi energia pont erről szól, valószínűleg én már erős marsikus lényként, én már nagyon érzem azt a pár óra múlva bekövetkező nagy váltást, és ezért is ilyen jellegű üzenetátadásra kerül sor most. Szóval mindenkinek az életében, és az kivétel nélkül mindenkinek az életében megtörténik a földi inkarnációja során, az életünk során, és én azt kívánom, hogy tudjátok hasznosítani, amit itt elmondok, és ne kelljen elmenni eddig az állapotig, amikor már minden borulni látszik. Ez mondjuk ha tarólapjaival akarok élni, vagy annak a képi világával, akkor ez a torony állapotot megelőző időszakról beszél, hogy amikor itt még lehetőség van arra, hogy te magadtól azt mondod, hogy kérem az égi útmutatást, és kérek hozzá erőt, meg iránymutatást, és hogy úgy csináljam, ahogy az égiek akarják. Nem én dumálok, hogy én mit szeretnék, nem, mert én kisegér vagyok ahhoz képest, hogy a Jóistennek milyen szándéka volt velem, és ezért kérem, hogy mutassa meg, hogy mit kell tennem, hogy az ő szándéka érvényesüljön, és adjon hozzá erőt is. Itt ebben a helyzetben én ezt kívánom, hogy mindenkinek, aki most nézi, mert biztos, hogy szükségetek van rá, az erőre, a hitre, hogy a Jóisten jót akar nekünk, még akkor is, ha mi nem látjuk az út végét, de ő tudja, hogy hova visz bennünket, és hogy ott jó lesz. Ebben való hitet, illetve ezt a gondolatot szeretném átadni nektek most, és köszönöm, hogy itt vagytok és meghallgatjátok, és köszönöm a lájkot, a feliratkozást, ha még nem vagytok, a kommentet, ha megírjátok, hogy mit gondoltok, illetve ti ezt hogyan élitek meg. Van-e olyan, amit ti másképp csináltok, illetve azt is, ha bármilyen más gondolatotok van, azt is szívesen olvasom. Köszönöm, és amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!